Köszöntöm nézőinket innen a Balaton partjáról, a 29. PEX-nek Balaton átúszás helyszínéről. 2010-ben a rendezvény sajnos az időjárás viszontagságai miatt elmaradt, azonban ma 2011. augusztus 6-án szombaton zöld utat kapott az illetékesektől, így már semmi akadálya annak, hogy megtartsák a Balaton átúszást. Révfülöp és Balatonboglár között a táv 5,2 km lesz. A világ egyik legismertebb szabadidős sporteseményére természetesen nem csak a vízben készülnek nagyon. A szervező munka szinte az egész évet átöleli, és több ezer ember dolgozik azért, hogy minden zökkenőmentesen menjen. A hagyományos sajtótájékoztatót ezúttal stílszerűen a magyar tengeren egy hajó fedélzetén tartották meg a rendezők. Óriási élmény. Profi ökölvívó világbajnokunk Erdei Zsolt 1998-ban úszt át először a Balaton. Eddig minden egyes kísérletemet sikerkoronázta, úgyhogy remélem, hogy ezúttal is így lesz majd. Ha jó lesz az időjárás, akkor mindenképpen meg lesz tartva, és gondolom addig a családom majd a parton elevickél, én meg majd bent a Balcsiban elevickélek. Nagyon várom már. A felkészülésem az nagyon jól zajlott, igaz, hogy nem a Balaton átúszásra való felkészülésem, de azt hiszem, hogy az is elég lesz ahhoz, hogy minden bizonnyal egy olyan 2,5 óra alatt átúszom a Balatont. A PEX-nek Balaton átúszás ma már nem csak egy szabadidős sportesemény. A magyar tenger az úszók igazi zarándokhelye. Évről évre több ezren készülnek arra, hogy teljesítsék az 5200 méteres távot. A magyarok mellett egyre többen jönnek külföldről is. A résztvevők legalább 90%-a amatőr, akik hónapokon át készülnek erre az erőpróbára. Azt hiszem, egy aktív életmód az mindenképp hasznos, aktív és úszó életmód az meg végképp hasznos. Aki régen sportolt, aki most sportolt, aki aktívan sportolt, aki kifejezetten erre a rendezvényre készül, ott meg mindenkinek tudom ajánlani. De tényleg az jöjjön, aki felkészült, mert ez egy komoly táv, ez egy hosszú táv, hogy úgy mondjam, akkor is meg lehet pihenni, érdemes felkészülni, és úgy talán a sikerélmény is nagyobb lesz a beérkezésnél. Nevezni az esemény napján reggel 7 órától délután fél 2-ig lehet a helyszínen. Akik szeretnék legyőzni a magyar tengert, lassan megkezdhetik a végső ráhangolódást. Az elmúlt 10-12 esztendőben ugrásszerűen megnőtt a résztvevők száma, többször is sikerült túlszárnyalni a 10 000-es álomhatárt. A nagy érdeklődés egyben nagy felelősség a szervezők számára. A rendezők a hagyományokhoz híven egy vitorlásokból és csónakokból álló úszófolyosót alakítottak ki a vízen, a tájékozódás és a biztonság kedvéért. Idén nem minden előjel volt kedvező, hiszen az időjárás viszontagságai miatt egy hónappal el kellett halasztani az erőpróbát. A révfülöpi futballpályán ennek ellenére már reggel 7 órakor több százan várakoztak, 8 órakor pedig a legfrissebbek már el is indulhattak a déli part felé. Nincs párja, Révfülöpről Boglárra. Ússzál te is, hogy edzed légy, hogy az egészséget ér többet tégy. Hiszen a Balaton nyáron sincs zárva, légy a vizek császára. Ne félj, a vízben nincs cápa, cserünk, húzd a Balatontát. Már a Balaton átúszás, nagy kaland.
A Balaton átúszás komoly múltra tekinthet vissza. Talán nem sokan gondolták a 70-es évek végén, a 80-as évek elején, amikor az erőpróbát először megrendezték, hogy a sportesemény ennyire kinövi majd magát. Sokaknak ez az év egyik legfontosabb eseménye. A magyar tenger átúszása pedig igazi kihívás. Erre minden évben csak egyszer van lehetőség. Ez egy tűzoltó bevetési felszerelés, ami hogyha megszívja magát a vízben, ez plusz 30 kilóval nehezíti az úszásomat. Rengeteget készültem, tehát több 20 kilométer van már a hátam mögött. Nagyon kemény lesz az úszás, főleg most élénkül már a szél. Nagyon nagy megmérettetés lesz, ez a 29. Balaton átúszásom. Úsztam már búvárruhában az elmúlt években, matyónévviseletben 3-szor, volt mikor egy nap 3-szor teljesítettem a távot, úgyhogy van tapasztalat már, de ez a ruha, ez kegyetlen nehéz lesz. Én kapus vagyok igazából, én a függőleges mozgást szoktam gyakorolni, nem a vízszintesen előre haladót, de most megpróbálom ezt is a csapattársaim kedvével bebizonyítsam, hogy megvédjen minden vízilabda a kapus becsületét, hogy mi is tudunk úszni, nem csak taposni. Elsősorban az, hogyha a legkisebb problémát érzi az úszó, és ő úgy érzi, hogy mentésre szorul, akkor mi ott legyünk a közelében. Tehát ezt szolgálják azok a vitorlások, meg motorosok, amelyek itt a kikötőben is látszódnak, illetve hogyha belenéz valaki a távcsőbe, akkor látja, hogy egész végig a 5,2 kilométeren ott vannak ezek a hajók, olyan 50-60 méterre egymástól képesek arra, hogy kimentsenek. Tehát ez a legfontosabb, azt gondolom most ebben az időben. Az a specialitása, hogy amatőr társaság összeáll különböző sportokat űzni. Nagykanizsán 3 éve indult, harmadik éve ment a sárkányhajó bajnokság, ahol 20 ember ülhet egy kenúba és azzal versenyeznek. És így összeszedtük a barátainkat, barátok barátait. Elindultunk, nagyon jó eredménye, és azóta így mindenki így lelkes így az amatőr baráti sportolásra. Ide most ilyen hirtelen, mivel tegnap derült ki, hogy ma kell jönni úszni, csak ketten tudtunk jönni. Minden reggel kijárok, 6-tól 8-ig vagy 6-tól 9-ig úszom, tehát 2-3 órát, úgyhogy ezt a távot leúszom azért általában az úszodában. És hát a barátaimmal jöttem, 4-en jöttünk egy kocsival, ők még utánam jönnek. Hát remélem, hogy a 2 óra 52 perces egyéni csúcsomat most meg fogom dönteni. A felkészült sportemberek ezúttal is az ország minden részéből érkeztek. Fiatalok, idősek, hölgyek és urak, profik és amatőrök egyaránt vállalták a kihívást. Ahogy már megszokhattuk, a mezőny legnagyobb részét ezúttal is azok alkották, akik nem sportolnak versenyszerűen, de a Balaton átúszását célul tűzték ki. Ezúttal is sokan voltak azok, akik először vettek részt az eseményen. Kora reggel a korábbi Balaton átúszásokhoz képest ugyan kevesebben várakoztak a Révfülöpi labdarúgópályán, a hangulatra mégsem lehetett panasz. Kellemes idő várta az érkezőket, és miután az úszófolyosó is összeállt a két part között, a legfrissebbek el is indulhattak dél felé. Nem sokkal 8 óra előtt vetették magukat vízbe az első próbázók, és a leggyorsabbak pár perccel 9 óra után már meg is érkeztek a célba, a balatonboglári Platán strandra. Elsőként egy német fiatalember ért be, míg a legfürgébb Ács Zsombor volt, aki 1 óra 8 perc alatt tempózta le a Révfülöp és Balatonboglár közötti 5200 méteres távolságot. 10 óra felé 1500, jó 1 órával később pedig 2500 próbázóról szóltak a hírek, és ez a szám még tovább nőtt kora délutánig. 10 óra környékén rajtolt el a Magyar Honvédség úszóerődje, immár 10. alkalommal. A mintegy 150 hivatásos katonát Fodor Lajos, a Magyar Honvédség közigazgatási államtitkára, valamint Orosz Zoltán mérnök altábornagy, honvédvezérkarfőnök helyettes vezette. Az úszóerőd tagjaival együtt szelte lelkesen a habokat Eleni Tsakopoulos Kounalakis, az Amerikai Egyesült Államok magyarországi nagykövetasszonya is.